Üdvözöllek! Ha ezt a videót nézed, pontosabban képhíján hallgatod, az azt jelenti, hogy a YouTube eme eldugott sarkába, pontosabban csatornájára tévedtél, és szeretném megragadni az alkalmat, hogy egyfajta bemutatkozással köszöntselek. Viszont az általános papírforma bemutatkozás helyett úgy gondoltam, hogy inkább a benned legnagyobb valószínűséggel felmerülő kérdésekre fogok válaszolni, ami a következő 3. 1. Ki vagyok én? 2. Milyen fajta tartalmakat találhatsz a csatornán, illetve milyen tartalmak és videók lesznek feltöltve a jövőben? 3. pedig, miért van az, hogy már most el vagy késve azzal, hogy feliratkozz? Nézzük is sorba! Először is az első kérdés már is hibás, ugyanis nem ki vagyok én, hanem kik vagyunk mi, ugyanis a csatornát 2 ember vezeti. Jó magam, illetve egyik ismerősöm, akinek mellesleg a nevét is viseli a csatorna. Szóval, először egy kicsit magamról ejtenék szót. A hangomból remélhetőleg egyértelműen hallatszódik, hogy fiú vagyok, 18 éves, ez már nem függ össze a hanggal, számítástechnika mániákus. Eléggé régóta videózok, 4-5 éve is, ez az idő alatt rengeteget tanultam, rengeteg videót készítettem több csatornán is. Most is igazándiból itt mint vendég videókészítő vagyok, ugyanis a fő csatornámon dolgozok többségében. Ahogy mondtam, oda vagyok a számítástechnikája, igazándiból minden érdekel, ami a számítógéppel összefügg. Természetesen a játékok is, mondhatni, hogy valahol a casual és a hardcore gémek között lebegek, de szerintem ennyi elég is rólam, egy kicsit most Prezről. Ő egy kicsit elvontabb személyiség, kevésbé gamer, inkább programok érdeklik, hangszerkesztés, videóvágás, modellezés, animálás, ilyen érdekes dolgok. És hobbi szinten még kritikus is, ha ez valakit érdekel. Ennyi elég is a bemutatkozásból, ugyanis szerintem senkit nem érdekel. Inkább térjünk rá a másik kérdésre, milyen tartalmak várhatók a csatornán, és miket találhatsz rajta. Mivel ugye próbálunk a saját ízlésünknek megfelelően és érdeklődési körünknek megfelelően videókat készíteni, ezért tőlem főképpen gameplayekre számíthattok, kommentárral anélkül, ahogy éppen összejön, illetve szeretnék csinálni videókat magáról a videózásról, ez most egy kicsit olyan furcsán hangzik, de mivel eléggé régóta benne vagyok és érdekelt vagyok benne, érdekel is a téma, ezért próbálok minél több információt összeszedni, és ezekkel a videókkal próbálnék segíteni nektek, hogy mit érdemes feltölteni a YouTube-ra, egyáltalán mit lehet, miről lehet videót készíteni, kisebb tippek, trükkök, egyebek, szóval mindenféle érdekes dolog a YouTube videózással kapcsolatban, vagy igazándiból bármilyen fajta videózással kapcsolatban. Általában a legtöbb szabály az ugyanaz, ugye, tehát bárhol videózhat, csak ugye a YouTube a legismertebb. Prez-től inkább tutoriálokra számíthattok, olyan programokról, ugye, amit ő is használ, tehát Audacity, Premiere Pro, After Effects, Blender, elég sok dolog, amik érdekesek, és ha valakit érdekel, akkor ugye tanulhat belőlük. Körülbelül ennyit a csatornán várható videókról. Persze a felhozatal állandóan változik, ha elkezdünk egy sorozatot, akkor a többi kicsit háttérbe szorul, de megpróbáljuk minél változatosabban csinálni a videókészítést. Én próbálok minél több játékról készíteni gameplayt, hogy minél többet megismerjetek és többet lássatok. Prez pedig ugye több programról is készíteni tutoriálokat, olyan problémákról és hibákról, amikbe esetleg ti is belefuttok. Szóval próbáljuk minél változatosabban csinálni, megpróbálunk minél jobb videókat készíteni, viszont szerintem erről elég is, és térjünk rá a 3. kérdésre, azaz miért van az, hogy már most elkéstél a feliratkozással. De most az a probléma, hogy ezt a videót spontán kezdtem el, és úgy gondoltam, hogy amíg elérek eddig a pontig, eddig a kérdésig, addigra eszembe jut valamilyen indok. Csak az a baj, hogy nem jutott eszembe. Szóval fogalmam sincs, hogy miért kellene feliratkoznod. Ha tetszik a csatorna, a videók, akkor ajánlatos, mert ugye azonnal a YouTube küld neked értesítőket, ha valami új dolog kerül fel a csatornára, és nem maradsz egy semmiről. Na de azért, hogy a marketinges dolgok sem maradjanak el itt a videó végén, lájkolj Facebookon!
Ja, de nincs Facebookom. Akkor kövess Twitteren! Ja, de azon sincs. Iratkozzál fel... Várjunk, az már volt. Ne felejts el hozzáadni a köreidhez a Google Pluszon! Mert a körök szépek és színesek. Ja, és lájkold a videót, ha tetszett! És diszlájkold, ha nem. Ja, és ha valamit szeretnél mondani, akkor írj el egy kommentet. Bye!